Sziasztok! Ez itt egy újabb Magyarok epizód egyenesen Japánból. Itt vagyunk az idei olimpia helyszínén Tokióban, viszont csak pár nap múlva kezdődnek a játékok, és arra gondoltuk, hogy megmérkőzünk egy kicsit mi is egymással. Ő itt Molnár Matyi, az utazásokban és a challenge-ekben szinte verhetetlen. Az óvodában iránytű volt a jele, nagyon kemény ellenfél lesz. Ő pedig itt Nagy Dániel, aki a kreativitásával csodákra lehet képes. Az ő jele bizonyára spenót volt az oviban. Mi az, ami elsőként eszedbe jut Japánról? Hát, a sushi, egy japán kert és egy Pokémon. Na pontosan erről fog szólni ez a videó, bakancsistás dolgokat fogunk kipipálgatni, kapcsolj egy borítékot, és amelyikünk gyorsabban teljesíti az adott feladatot, az kapja a pontot. Nézzük meg az elsőt. Egyél sushi! Csak mondanod kellett! Akkor hajrá! Hajrá! Induljunk meg! A terv az, hogy a magas épületeket fogom követni, mert ott sok ember van, és nekik enniük kell. Excuse me? Do you know where is the restaurant for sushi? Barátunk segít nekem intézni. Closed? Closed. Oké. Arigato. Zárva. Oda, túloldalt van még egy. Can I buy sushi? Mi az, hogy ma zárva van? Mert minden zárva van? Nem már. Ami újdonság, hogy az éttermek nagy része itt is bezár 2 órakor, nem tudtam, hogy itt is van sziesta, a másik az, hogy nincs minden sarkon sushi. Úgy tűnik, hogy behúztuk ezt a feladatot, ugyanis Matyi nem jelezte, hogy ők már megvannak, és megvan az első sushi, mit Japánban. Ennél natúrabb verziót nem is vehettem volna. És pont ide érünk a sushis épület elé, és érkezett a jelzés Daniéktól, hogy hamarabb sikerült nekik, úgyhogy az elsőt elbuktam. Na de ne pihenjünk meg ennyire, mert Matyi már biztos, hogy a következő feladatot csinálja, ami pedig selfie-z egy helyével. Szímezzen! Can I take a selfie with you? Selfie? No, no selfie. Nem áll, srácok! Lehagyjatok szerben! Can we take a selfie? Okay. Oh, thank you. Okay. Together, guys! Cheese! Thank you so much! És pont nem jött senki. Bye-bye! Hát ez nagyon kedvesek voltak, és meg is van a feladat. Az a kérdés, hogy Matyi megelőzötte. Jaj, mázlid van, haver! Mázlim! 2-0-ra vezetsz, itt láttam, hogy megcsináltad nekem, meg csak integetett, hogy nem, kösz. Jaj, én azt hittem, hogy azért állsz ilyen optimista vigyorral, mert már kész vagy. Nem. De a következőt én fogom behúzni, gyerek. Ami? Látogass el egy japán kertbe. Én tudok egyet, cső. Én viszont nem tudok, ne! Itt a város közepén egy csomó ilyen parkosított rész van, ami Dani szerintem nem ismer, és most az egyik ilyenbe bejöttünk, és már látom is a csodaszép japán kertet, tavacskával, fákkal. Így ezt megnyertük. Ők a túloldali úton próbáltak jönni, de az le van zárva. Hát kis bokrocskák, tavak, pontyok benne, tavirózsa. Ez pontosan ilyen egy japán kert. Mondakaja! Nem is láttam még ilyen vastag. Hát ezt sajnos most elvesztettem, Matyi gyorsabb volt. Úgyhogy lássuk is, mi a következő feladat. Szaltózz egy olimpiai helyszín előtt. Úristen, de rég szaltóztam. Na jól van, keressünk egyet. Amúgy is meg szerettem volna nézni a felújított olimpiai stadiont, úgyhogy menjünk oda! Hallod, ez kemény volt! Úgy tűnik ez egál. Akkor együtt szaltózunk? Nyomjuk! Hát ennyire tudtunk most közel kerülni a stadionhoz, még eléggé sok minden le van itt zárva, reméljük pár nap múlva rendesen be is tudunk jutni. És ez a tokiói hajszá egyre jobban kezd kiéleződni, egyelőre jól áll a szénám, de mi a következő feladat? 3-2 az állás, próbálok egyeníteni, vegyél valamit egy automatából. Elég sok automata van itt a környéken, most nem látok egyet se. Nem hiszem, nem is lehet fizetni kártyával. Működik ez.
Valamit érzékelj! Nem! Na jó, ez nem működik. Csináld! Daniék annál az automatánál próbálkoznak, de semmelyik nem fogad be otthoni kártyát. Úgyhogy én most veszek le pénzt. Hideg víz! Tessék, igyá! Mondom a következő feladatot. Most, hogy kiegyenlítettem, keres egy Shiba Inut. Na azért mindent meg fog tenni. Dani kedvenc kutyája, nekik anno volt ilyen, és Japánban nagyon elterjedt, viszont eddig alig láttunk ilyesmit. De most mindent megteszünk azért, hogy találjunk egyet. Biztos, hogy valami parkba kell menni, ahol sétáltatnak ilyeneket. Úgyhogy mindjárt keresek egy jó kis helyet. Nem hiszem el, ott egy Shiba! Hát ez komolyan mondom! Megkérem a hölgyet, hát ha megsimogathatom. Excuse me. I'm from Hungary. Ah, and this type of dog is really Shiba unique. Inu. Shiba Inu, yeah. Famous Japanese. Yes. Japanese. What is her name or his name? Iveti. Iveti? Iveti. Oh, de aranyos vagy. Ah, okay. Hello. Nagyon cuki vagy, édes drágám. Nagyon szép. Can I take a picture? Thank you so much. Have a nice day. Hát ez nagyon cuki volt, ez a feladat is kipipálva, és nagyon örülök, hogy én találtam meg. Vagyis hát remélem, hogy előbb. A következő feladatunk, hogy egy különleges japán édességet találjunk. Úgyhogy én rögtön idejöttem a legforgalmasabb utcára, a Harajuku állomáshoz, viszont nagyon sokan vannak itt, megpróbálok tisztes távolságot tartani, és minél gyorsabban találni valami ehető édeset. Ez az utca valami nagyon komoly. Nagyjából egyébként úgy képzeltem el, hogy mindenhol csak ilyen utcák vannak. Örülök, hogy nem egyébként, de jó egyet is látni. Van GoFree, van Meki, viszont nekünk kicsit extra fog kelleni. Smink, az nem. Lehet kapni mindenféle játékot, elektronikai cikket, cipőt. Oppa! Édes palacsinta, cukor, doboz, krémes, minden. Szerintem megjöttünk. Nagyon komolyan néz ki. Arigato! Hát nem pont úgy néz ki, mint a képen, de azért jó ez. Amúgy elég abszurd, mert édesség, de ott lent az egyik az például sonkából van. Ne, hívd Matyi közben! Na Mizus panom, én már itt kajálok. Most állok sorba épp. Ó, Buko, ez az enyém. Ó, közben megkaptam a kajámat. Melyik a következő feladat? A pokémonos szuvenír? Pokémonos szuvenír? Hát, próbáljuk meg. Az már önmagában nagy csalódás, hogy élőt még nem láttam. Nagyon elbújhattak Kyoto zenkertjeiben a gésák szoknyája alatt. Ez egy Bulbasaur, az pedig egy Charmander. Na megvan a cucc, és megnyertem ezt a versenyt is, és megérdemlek még egy Pikachu-s kitűzőt is. Dani most jelzett, hogy neki sikerült találnia valami Pokémont, viszont én ezt el is engedtem. Tudok jobbat, most előnybe kerültünk, és nem mentünk vissza arra az utcára, hanem tovább jöttünk egy általán már ismert helyre, ahonnan esetleg láthatjuk a Fujit, ugyanis a következő feladat az, hogy le kell fotózni a távolból, és ha éppen nagyon szép időnk van, és nincsen pára, akkor esetleg innen a városból is láthatjuk a Szent hegyet. Most gyorsan meglógunk, és akkor lehet, hogy annak az épületnek a tetejéről meg tudjuk nézni. Itt vagyunk a tetőkertben. Most fog eldőlni minden, hogy még van-e esélyem a győzelemre. Látom! Kitisztult az idő nap végére, és ott is van. Viszont így ötöt az állás,
és még egy feladatunk maradt hátra. Az fog eldönteni mindent. Az utolsó feladat következik, ami pedig, hogy menj fel egy magas épület tetejére. Hát ebből itt nincs hiány, kérdés, hogy milyen magasra jutunk fel. Találtam egy magasabb épületet, ahol fel lehetett jönni a lépcsőn, de sajnos le van zárva már a harmadik szinten. Megyünk tovább. Hát nagyon adja magát itt ez az épület, úgyhogy megpróbálunk feljutni a tetejére. Az utolsó küldetésnél egy rooftop bárt pályázok meg. Ott van, nem a legmagasabb, viszont itt erre van esélyünk, hogy feljutunk. Ide már csak a legelszántabbak jönnek. Épp, hogy nem kell oxigénpalack. Már majdnem jók vagyunk, szorítsatok nekünk, be kell lógnunk ide a Celebi rooftop bárba. Ez kérlek szépen a 17. emelet és csodálatos panoráma az egész belvárosra. Hát ez mondjuk az egyik belvárosa 8 közül. Daniék oda megpróbáltak mögénk feljutni, sokkal magasabb lenne, viszont csak a 14-ig jutottak, mert már nem volt belépő a tetőteraszra. Úgyhogy miénk a pont? Matyi, gratulálok, elképesztően király voltál ma. Azért a rutin ott volt, nehezen indult, de végére feljöttem. Viszont tényleg nagyon extra volt ez a város, neked tetszett? Rengeteg új dolgot mutattál, és remélem, hogy nektek is voltak érdekességek, amiket még eddig nem láttatok. Viszont pár nap múlva indulnak a sportesemények is, úgyhogy mindenképp tartsatok velünk, és iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le semmiről. Kommentbe írjátok meg, hogy miket látnátok szívesen a várossal vagy az olimpiával kapcsolatban, és megpróbálunk ilyen tartalmakat is készíteni. Hamarosan találkozunk. Sziasztok! Sziasztok!